Sziasztok! És, és igen, semmi csalás. Biztonság kedvéért. Meg szeretnénk mutatni nektek, hogy milyen ez a Mesterem C élet. Kettes szervere. Most komolyan hasonlít Pankix az Iron Manhez, most nézem. Egy kicsit, épp hogy csak. Szerintem akkor te keres is egy helyet valahol a vadonban, én meg hozok anyagot, ha van pénzem. Piac. Alpiac.